Ismét köszöntöm a korongvadász Európa-bajnokságot és a versenyzőket Magyarországon. Örömömre szolgál, hogy a 2015-ös Európa-bajnokság és a 2017-es világbajnokság után újra hazánk adhat helyet egy ilyen rangos viadalnak. A több versenyről már ismert galgamácsai helyszín helyett azonban egy új térségbe, a Vértesbe szerveztük a megmérettetést. Bár a pálya kiépítése eddig is mindig különböző volt, a helyszín új kihívások elé állítja a versenyzőket. Azt viszont megígérhetem, hogy a szervezés, a vendéglátás színvonala a megszokott lesz, hiszen a szervezőcsapat is részben ugyanazokból a szakemberekből áll, akiknek ezúton is köszönöm előkészítő munkájukat. Köszönjük elsősorban Macsek Lajos vezérlő úrnak, aki lassan egy évtizede sokat dolgozik a sportág magyarországi megismertetésén és a versenyek szervezésén. Én magam a vadgazdálkodás szakmai oldalával találkozom a legtöbbet. Az Agrárminisztérium az ágazat irányításakor, a jogszabályok előkészítésekor mindig a fenntarthatóság szempontjait tartja szem előtt. A vadgazdálkodás a természeti erőforrások hasznosításának olyan területe, ami csak a fenntarthatóság elveire alapulva lehet eredményes. A természet védelmét, a természeti értékek hosszú távú megőrzését és hasznosítását helyezi a középpontba a közeljövő legnagyobb vadászati eseménye, a 2021-es budapesti Egy a természettel vadászati világkiállítás is. A rendezvénnyel egy olyan prosperáló ágazat eredményeit szeretnénk az egész világ számára bemutatni, amely hosszú távon gondolkodó felelősséggel tekint a természetre. A mostani verseny is több, mint egy hagyományos Európa-bajnokság. A résztvevők már most készülhetnek a 2021-es világbajnokságra, amit szintén itt a Vértesben fogunk megrendezni a világkiállítás programsorozatának részeként. Bár nem vagyok hivatásos sportlövő, úgy érzem a korongvadászat az a sportág, ami a legközelebb áll a vadászat gyakorlatához. Összefonódik benne a természet tisztelete és a sportszerű küzdeni akarás. Kívánom tehát, hogy a magyar természeti környezetet, a magyar kultúrát, sőt a magyar konyhát megismerve eredményes versenyzésben legyen részük. Köszönöm a Nemzetközi és Magyar Korongvadász Szövetségnek, hogy ismét hazánkat választották az Európa-bajnokság helyszínéül. Köszönöm a szervezőknek, elsősorban a Vértesi Erdő ZRT munkatársainak a programok előkészítését és lebonyolítását. És köszönöm a résztvevő 40 nemzet közel 600 versenyzőjének, hogy eljött hozzánk Magyarországra. Kívánom, hogy érezzék jól magukat nálunk, jó versenyzést kívánok mindenkinek. Köszönöm, hogy meghallgattak.